Na akkor még egy menet. Kis videó lesz. Nem lesz sok minden. Jaj, véletlen kilépek. Mindegy. És igen, kicsit átértem. És már rendszeresen veszek videót, de szombatonként. Most már nem lesz olyan sok videó, mert azért nem sem bírok annyit csinálni. Na. Most ez mi volt? Mi? Hagyjuk. Mindegy. És azért, mert nem bírok játszani, csak próbálok őket beadni. Menjünk egy rendes menetet. Szóltok. 10 perces lesz a videó, szerintem. Nem sok. Közös csinálok egy képernyőképet. Nagyon szép. Még egyet. Megkérdeztétek, hogy most mit rajzoltam, mert én sem tudom. Az most mi volt? Felrúgtak. Szokott ilyen bug lenni, hogy csak így hirtelen eldob, mert már volt így másokkal is. Sample Pie kipipálva, vagy lehet mégse, hogy mégis. Jaj. Szokott még egyet csinálni, mert ilyen, nem tudom mi ez az a kék folt. Ezzel szoktam még össze-vissza paniskodni. Felrobbantom. Azt hittem pedig valakit elcsap. A saját magát sajnál felrobbantotta. Az ügyes. Igen, nem szoktam csinálni. De nem, most már lakják az én technikám. Be lehet jelölni Stumble Guys-on. Ott van a nevem, változtattam. Barca Real. És ezt is írjátok meg kommentben, hogy mi legyen a következő videó. Tudom, mostanában csak Stumble Guys van. Most nincsen más eszembe. Nyugodtan írjátok ugye videó ötleteket. Meg azt is írjátok, hogy nyugodtan kommentbe, hogy Barca vagy Real, vagy Messi vagy Ronaldo. Én a Barcát szeretem, és Messi. Igen. Tudom, hogy a világ fele, több mint a fele szerintem Ronaldós, de én Messi vagyok. Megint is az iskolában kb. Ilyen heten vagyunk Messisek. Úgyhogy igen. Nem tudok pontos számot mondani. Meg majd lehet ilyen kérdezfelelek videók is, de akkor majd írjátok kommenteket, hogy például hány éves vagyok, vagy valami.
ott lesz egy kérdezz felelek videó is. Akkor bármit írhattok. Kell, ha megmondom még az igazi nevemet is. Igaz, milyen jó játszani ezen. Tökéletes. Szóval most sokat fejlődtem, mert amikor talán az utolsó videót vettem fel, akkor még 0 kupám volt, de most már 10 van. Sokat fejlődtem. Szóljatok, hogyha akartok egyet majd Giulióval. Júj, a tervos nem jött be. Én meg ugye elrontam, amin megint ki fogunk szépen esni. Hopp. Nagyon óvatosan csinálom ezeket, de ez most nem tudom, hogy én mit csináltam. Szerintem hagyjuk. De ez család! Itt még kedvező, de utána már nem kedvező. De ha békélhatsz, hagyja béké. Hagyja már, beértek. Én ezt sem tudok egyik számolni. Au, ez még se lett olyan jó. Hát ezt szokásosan kikaptunk. Megint nem lesz egy nyeréssel. Se baj. Közben amúgy, hogy észrevesztétek ezt az úrgást, most fogjuk, hogy sorry. Egyelőre még telefonon lesz a videózás. Majd még akarok PS-en is, FIFA. Ez biztos, hogy lesz a jövőben. A Minecraft van fent, FIFA nincsen. Meg már azt is akartunk, már lassan egy év, hogy azt is akarunk felrakni. Szóval, hogy még egy éve nem is videózunk, akkor egy ilyen fél inkább. Igen. Júj. Jó. De miért módolok a csúszás helyett? Oké. De megint kilépek. Ez az utolsó lesz.
Igen, ott vagyok, de most mész felé. Most ez mi? De magamat most miért nem bírom nézni? Ott vagyok. Itt vagyok, nézem magam. Ez most mi? Nem is tudok kilépni. Ez mi? De most nagyon sokan bevagoltak, vagy csak én képzelem így. Ez pedig egy jó lezárás így, ezzel a buggal. Ennyi lett a videó, én random voltam. Sziasztok!